Végre kitakarítottam. Kitakarítottunk. Végig egy helyben álltál, amíg Mackó felmosta a padlót. Ezt nevezett takarításnak. Én adtam neki az utasításokat. Igenis fontos feladat. Boldog karácsonyt! Hol vannak a térképek? Meg akarom találni az ajándékomat. Zöld Maci, itt a térképed. Kis Fanti, ez a tiéd. Csuszta, Burizer, Mackó, Gorilla. 1 órátok van, hogy megtaláljátok az ajándékokat. Itt találkozunk. Én leszek a leggyorsabb. Azt majd meglátjuk. Csuszta gyorsabban fut nálam, de én okosabb vagyok, tehát én fogom hamarabb megtalálni az ajándékot. Ahogy is kell tartani a térképet? Előre, hátra, jobbra, balra, jobbra. Hí, ez túl bonyolult. Ez egy fa! Nyomás! Brum, brum. Mi a baj, Zöld Maci? Értem. Az ajándékod a raktár környékén van. Ez a sok deszka akadályt jelent. Összezúzod az akadályokat? Abban biztos vagyok. Hí, nem síradok. Sikerülni fog. Csak kis lépésekben. Igen, kicsi lépésekben. Először jobbra. Itt vagyok. Még egy lépcső? Még 2 lépés, és ott vagyok az erdőben. Valami nem stimmel. Brum, brum. A térkép szerint az ajándékom a könyvespolcon van. Ti látjátok? Szerintem valamelyik könyvben van elrejtve. Az lesz a legjobb, ha végiglapozom az összeset. Most balra, most egyenesen. Megérkeztem. Az ajándék az ágy alatt van. Hí, sötét van odabent. Félek. Kifulladtam. Hány lépcső van még? Az önkritika fejleszti a személyiséget. Én most fejleszteni fogom. Bevallom, eltévedtem. Brum, brum. 55. oldal. Nem jó a térkép. Hadd nézzem. Az ajándék nem a raktárban van, hanem a talicskában. Összetörted a talicskát, és az ajándékot is, pedig a szemed előtt volt. Itt világos van, de az ott a sötét oldal. Ide hozom a bunkeremből az elemlámpámat. Rájöttem a hibára. Fordítva tartottam a térképet. Újra tervezés. 100. oldal. Még mindig semmi. Kezdek kifutni az időből. Felmásztam a fára, de biztos erre kellett volna. Hol az a térkép? Még néhány lépés. Ez ajándékom. Nézzük, mi van benne. Egy olvasó szemüveg? Hölgyeim és uraim, néhány lépés múlva megtekinthetik az ajándékomat. Igazából a néző kedvéért tévedtem el, hogy legyen egy kis izgalom. Felkapcsolom. Így már minden világos. Ti is látjátok az ajándékomat? És most, kedves nézőink, íme Burizer karácsonyi banán. Zöld alma. Ez egy képeslap. Egy kisbaba van rajta. Ez most egy
célzás arra, hogy kicsi vagyok. Letelt az 1 óra. Gratulálok, sikeresen megtaláltátok az ajándékokat. Ez életem legrosszabb karácsonya. Te mondod, lefutottam egy maratont a lépcsőn ezért a szemüvegért. Én nem kaptam semmit. Állj! Hol van Mackó? Brum, brum. Remélem nem az utolsó könyvben lesz benne. Miért nem látja az ajándékot? Azt hiszem, tudom. Mackó, vedd fel ezt a szemüveget, így könnyebben megtalálod. Na hát, az ajándék végig itt volt előttem. Köszönöm, Csuszta. Már régóta akartam egy szemüveget. Gorilla, boldog karácsonyt! Banán! Zöld maci, boldog karácsonyt! Az enyém. Na hát, egy összetört telefon. Ez életem legjobb karácsonya. Fogadjunk, hogy 1 óra alatt megjavítom. Elvégre én vagyok itt a legokosabb. Brum, brum. A karácsonyban azt szeretem a legjobban, hogy elmondhatom a barátaimnak és a családomnak, mennyire szeretem őket. Olyan forró az én szeretetem, mint ez a serpenyő, amikor Csuszta halrudacskákat süt benne. Boldog karácsonyt, Csuszta! Köszönöm. És én nem kaptam semmit. Ki van a képeslapon? Már láttam valahol. Ő a kis Jézus. Kis Fánti, nálad van a legnagyobb ajándék. Ugyanis a kis Jézus azért született meg, hogy elhozza nekünk ajándékba az örök életet. Ezt az ajándékot mindenki megkaphatja. Ki kéri? Én kérem? Én is. Én is. Én is! Én csak akkor, ha nem maradok örökre kicsi. Ne aggódj, kis Fánti. Mindannyian növekedünk az Úrban. Kis Fánti, nem is mondtad, hogy tetszik-e az új bunkered? Milyen bunker? Ami az ágy alatt van. Van még ajándék az ágy alatt? Hiszen ez egy bunker, teljes dobozokból. Tejben, vajban fogsz fürdeni. Én is mindjárt meghatódok, de előtte énekeljünk valamit. Csendes éj, szentséges éj, mindennek nyugtalmény, nincs fenn más, csak a drága szent pár, drága kis tetünk álmainál, szent fiú aludjál, szent fiú aludjál. Brum, brum, boldog karácsonyt és kellemes ünnepeket!